gyönyörű a színpad. A tánc és a zene után egy kis betlehemezés. A hangulat érdekében minél inkább közeledik a karácsony, ez annál inkább aktuális. Itt a hátam mögött, ha igaz, akkor rendeződik a színpad. Amit látni fogunk az entagonarasi vendégeinktől, egy olyan betlehemezés, amit Aldán szoktak előadni, tehát aldai betlehemezés, amit bemutatnak koreográfusok Savelin Zelei Zsuzsanna és Savelin László, aki pedig segíti itt most a csoportot, újra hangozzon el a neve, Nagy Bozsik Andéla tanítónéni. A fiatalok kint gyönyörű jelmezekben jöttek és mutatják be önöknek az adai betlehemezést. Adjon Isten szép jó estét kicsiknek és nagynak, kik ebben a kedves házban békén együtt laknak. Ifjú, öreg, fusson ide, hallja meg kik vagyunk, honnan jöttünk, milyen veszedelmek közt, lássa meg kik vagyunk. Mindenki, aki még tegnap sírt, vigasztalódjék meg, mert mi Jézus követségét hirdettük ti néktek. Tudjátok-e, hogy ki volt keresztelő János? Mint ő, én is az Úr útját készülgetem már most. Pásztorok, angyalok, szétanítást hozzatok! Pásztorok gyermeke, Marci te, hallod-e? Gyere be, kezd meg te! Dicsérjem a kis Jézuskát! Jön már a mi Betlelemünk, kicsi Jézus várja! A székre meg üljön egy ő, aki megvigyázza! Gyere be már várjon, szólj már, alig vár! Itt van már a rét közepén, szegény öreg Jakab. Sánti, vérzik a szakálla, jajtán meg se marad. Hogy mit tett ő a kis Betlehemért? Tanulhatnánk mi is tőle bátorságos erényt. Képzeljék csak, a nagy erdőbe farkascsóra tört ránk. Én persze rögtön eliszkoltam, se kardunk, se puskánk. A két kis betlehemes angyal kis hián fölfaltált, de a vén öreg Jakab elibükált. Az egyiket orról rúgta, az prüszköl azóta, a másikat belevágta egy kútba. A harmadiknak picskájával nyúzta le a bundáját, az nyűszített, a többi pedig verekedve futott a Tiszánál. No, hál' Istennek megjöttek a betlehemesek. Sírat Isten báránya, bűneinket síratja, van egy ki őt sajnálja, szűzanyait ringatja, áj, Jézus az útját, jaj, nekem minnyajátszol, kis Jézus úgy elvázol, minden itt mit bástya, csak Szent József választja, áj, süvölt a szélzaj. Azaz, süvölt a szélzaj, odakint csattogtatják fogukat a farkasok, ti meg gyáva kutyák vagytok. Míg én vérzek, legalább ti ugattatok volna Jézuskát véteni. De hát a vén öreg Jakabot magában hagytátok a hóban, a mény kűvít neki meg a kézi bomba. Jaj, még most is úgy hezketek! Elismerem, bátyok, szegény legény vagyok én, csak álmokra vágyok. Azaz, állószuszi flashbangok, gyáva nyúlfarka mind, fékomatta, mindjárt nagyot mondok. Hogy ne halljátok, akkor hát inkább aludjatok. Igaz, én sámos vagyok. Isten gyermekét irgalmat közünkbe hozott, angyaloknak hidegében néked áldozott. Terjesz földén kezelem, hogy az Isten szeretet, töltse el a szívem, lelkem jászolok többé. Bár nem látom gyermekarcot szent vonásait, hiszen mégis rendületlen, hogy már te vagy itt. Kis mosolygón fölfogod, könnyelmet, amit hozok,
szegény pásztorlegény csak akkor lesz bátor, ha kocsmát kell rohamozni, vagy horkolhat bárhol. Na meg még egy, a csintalan tánci. Marci, 1, 2, 3, frissen tánci. Pásztorok, örvendeztek, sietnek Jézusot Betlehembe, köszöntést mondanak a Istennek, kívánságot hozott az embernek. Köszöntést mondanak a Istennek, kívánságot hozott az embernek. Angyalok szúrata minket is, csemegezte hát minden őszik, a kisebb Jézusát mi is áldjuk, mint a mi pásztorok magasztaljuk. A kisebb Jézusát mi is áldjuk, mint a mi pásztorok magasztaljuk. Hát te Marci, mit álmodtál? Azám, hogy is kelljen, álmodtam, de szépen. Nagy fehér cipőt sütött a kisúgon. Muzsika meg borkot. Azám, kisúgon nagy lakodalom. Sütemény, diós torta. Gyűjts, víz, cigányóta. Hát te Áron, mit láttál az álmodban? Mi a baj, szomorú vagy? Mi lehet? Jöjj közelebb a Betlehemhez, mindjárt enyhül szíved gondja. Hazajött a rabfiam Heródes földjéről. Jaj, szegény, mi rongyos volt. Hát te Jakab, nem álmodtál? Már hogy ne álmodtam volna? Azt hisztek, aki nem fél, annak nincsenek álmai? Én csak erre álmodoztam. Béke, áldott béke. Mesevilágból szép álom, amit mondotok, víg békeinek kell vigasztalni, legyen most gondotok. Békesség földön az embernek, békesség földön az embernek, itt az igaz szeretet, a kis Jézushoz vezet. Békesség, békesség embernek, dicsőség mennyben az Istennek, dicsőség mennyben az Istennek, az angyali seregek vigan így énekelnek. Dicsőség, dicsőség Istennek. No, ez szép nóta volt. Hát nem gondolod te, Marci, hogy ezért a Szent Békéért neked is kell valamit tenned? Bizony, ha az italról lesz jó akarat benne. Te meg Áron, ne hallgass be az egész világot. Nem mondok hát bugykosornyót, ne szekíts Jézuskát, mert ki ebből az ördögöt kivétegyetek. Hát te Áron, én meg a pipámról mondok le, Szent Karácsonynak. Amit ebből megspórolok, abból 5 gyerek jónak. Látom már rajtam a sor, hogy mondjam hát én meg csak nyelem a nagy szuprát, ami bennem dúl, full, és ha jók lesztek, nem vágom a botom közébe. Mostan kinyílt egy szép rózsavirág, akit régen vált az egész világ. Betlehemben kibimbózott zöld ág, király nem méltóság, de nem talált szállást a városban. Maradása volt egy istállóban, ottan fekszik egy hideg jászolban, ritakarva fújába. Üdvözli kis Jézus kis királyunk, akit szegénységben itt találunk. Vedd kedvesen a mi ajándékunk, így minden koroltalunk. Gyű, de csikós jó kedvem lett! Fajtások egyszerre! Egy szép vidám pásztornyújtát táncolhatnánk erre. Hát, mint szent időben mi jut eszedbe? Marci Fékom adta. A nagyon csinos kishúgod is megpapozna észre. Jaj, hát akkor ne gatosat, se kishúgomosat, olyan billegősat, öreg dajkámosat.
Betlehem városban, rongyos istálóban megszületett. Egy szűznek méréből, drága szent véréből megváltunk lett. Két angyal hirdetett, pásztornak jelentett, ki őtet imádni és dicsőíteni méltóvá lett. Elszodorító népeket ne tanítsuk rosszra. Ha áldint van, hát áldint van. Marci, félkoma. Ezeknek a jó népeknek kedvükbe csak úgy jársz. Ha áldint szent időbe, majomtáncot nem jársz, hanem ősi szokás szerint házi áldást kíván. Megvlár még a plébános atya is megdicsérhet érte. Gyerekektől pedig diót szalomcukrot kap cserébe. Kis Jézusunk fekszel a jászolban, értünk jöttél mennyből a világra. Üdvözöllek én is, mint Istenem, áld meg én gyenge szívem. A szép házi áldást kezdje meg a jakam. Mert amit ő mondani szokott, az mindig megmarad. Nem, hát már megint csak. Farkasnyúzó, biskás, káromkodó Jakab. Na jó, legyen meg, kedvetek, megkezdem. De aki nem tudná folytatni, arra botot vetek. Hol hit, ott szeretet. Hol hit, ott szeretet. Hol szeretet, ott béke. Hol szeretet, ott béke. Hol béke, ott áldás. Hol béke, ott áldás. Hol áldás, ott Isten. Hol Isten, ott szükség nincsen. Hol áldás, ott Isten, hol Isten, ott szükség nincsen. Béke, szeretet és maga az Isten. Tudjátok-e, hogy nem lehet venni ezeket soha semmilyen kincsen. De a szívetek ezeket mégiscsak akarja, oda vezet Szent Karácsony áldott angyal karja. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Dicsértessék a Jézus Krisztus. Csoda pásztorok, midőn Betlehemben, csodát őriznek, éjjel a mezőben. Isten angyali, jövének melléjük, s nagy félelemmel telik meg ő szívük. Templomunk óráján 5 perc múlva éjfél. Előre pásztorok, ki farkastól nem fél. Örömet mondok, nagy örömet néktek, mert ma született a ti üdvösségtek. Menjetek el csak, gyorsan a városba, ott találjátok Jézust a jászolva. Elindulának, Nagyon köszönjük az antagonalasi vendégeinknek, hogy ilyen gyönyörű műsorral emelték a gálaműsorunk fényét, és maradjatok itt velünk, ünnepeljetek.